Naturszelet. Hétköznapi beszélgetések adalékok nélkül. Sziasztok, köszöntünk mindenkit. Ez a Naturszelet 16. adása. Neo Edinával, a fedélzeti parancsnok egyébként, aki ma sem látszik, mert ugye a kamerák mögött ül Tóbiás Viktor. És azért a Naturszeletnek mindig van egy vendége, aki ugye az egyik fogas kereke a beszélgetésnek, és hogyha azt mondom, hogy 1991-ig kell visszamenni az időben, hogy az ő munkásságát datáljuk, akkor nem tévedek. De vannak olyan dolgok, amivel őt be lehet azonosítani, mielőtt elárulnám, hogy ki a mai vendégünk. Tehát az ő neve szorosan összeforr a fagottal. Igen. Az ő neve szorosan összefügg egy madárral, a kék madárral, és ha hiszitek, ha nem, van még egy dolog, amivel szorosan összefügg az ő neve, ráadásul a megjelenésében, és én készültem most valamivel. Ne. Kendőt. És akkor most fel kell ismernie a nézőinknek, hallgatóinknak, hogy ki a vendégünk. Igen, szerintem. Neked nem áll olyan jól, Csabi, ne arra. Rosszul kötöd meg. Rosszul? Rosszul, igen. Majd segítesz neki. Jó, hát ez nyilván csak próbáltunk kedveskedni mai vendégünknek, Lakatos György. Mindenkinek szép napot. Ez a kamera vesz engem, igen. Igen. Szép napot mindenkinek. Köszönöm a meghívást. Valóban 91, fagott, kékmadár, fejkendő. Ezek Fejkendő. Kalocsa. Miért kék madár? Igazából, amikor ezt kitaláltam, ugye azt vagy tudjátok, vagy nem, mert nem éltetek ott akkor abban az időben. Nekem volt egy balesetem. Koncerteztem Spanyolországban, Marbellában, abban a világhírű üdülőhelyen, egy quintettel, az Aquincum Fúvós Ötössel. Ez 87 februárja volt, az a híres február, nem tudjátok, amikor az a hatalmas hó volt. Ezt sokan tudják. Ugye most volt egy kis hó ezen a télen, a 13-ban volt nagy hó, és 87-ben az világhírű hó volt Magyarországon, megállt az élet, közlekedés megállt teljes mértékben. Akkor az operában játszottam már egy jó ideje, és akkor alig tudtunk elindulni Spanyolországba turnézni. Mi előtte nyertünk egy versenyt Olaszországban, Anconában, és ez volt az egyik díjunk, hogy Spanyolországba egy turné, és egy 100-as Audival, ami nem volt egészen jó, 5 bepréselődtünk, hogy egy fúvós ötös az 5 emberből áll, mint ahogy a neve is mondja, és elindultunk Spanyolországba, ahol ezt a turnét megkaptuk. Egy 20 koncertes turnéra elindultunk, és az autó az már, még a hóból pont ki tudtunk mászni, és az autó az már Olaszországban is már kuplung nélkül működött, de volt egy zseniális barátom, a Kovács Imi, a fuvolista, aki kumpló nélkül is megoldotta, még a nagyváros. Országúton még el vagy, de a nagyvárosban. Na, szóval eljutottunk vele Spanyolországba, és északról lementünk egészen Marbelláig. Marbella az egy világhírű üdülőhely volt, Elizabeth Taylor, Sean Connery, sorolhatnám, hogy kik voltak ott abban az időben. És ott volt egy koncertünk, és volt egy szabadnapunk, amikor lementünk a tengerpartra fürödni, és akkor visszajöttünk, a járdán vártunk, hogy a lámpa zöldre váltson, de közben jött balról egy sofőr, aki nem volt teljesen abstinens, mert totál részeg volt, felszállt a járdán, és elgázolt minket. Én voltam az első, akit elgázolt, nekem levágta a lábamat, a jobb lábamat, visszavarták, egyébként most a sajátom van rajtam, meg egy csomó gerincemet, tehát nagyon komoly sérülés, de a legjobb barátom mellettem az meghalt rögtön. A többiek is kevésbé sérültek, ilyen nagyon sokáig voltam Spanyolországban, kórházban. Onnan repülővel hoztak Magyarországra, ahol szintén sokáig voltam kórházban. És kb. 2,5 év után, 3 év után kerültem, 24 operáció után kerültem kerekesszékbe, akkor az volt sokáig, Kalocsán itt sokáig avval jártam, és ennek kapcsán láttam, hogy mik vannak a kórházakban, tehát mik nincsenek a kórházakban, és akkor találtam ki ezt a... Igazából nem is ezt találtam ki, azt találtam ki, hogy meghálálom a kórháznak Magyarországon a traumatológia Figmei úton, hogy meghálálom azt, hogy engem összeraktak tulajdonképpen legóból. Hát nekem a lábamból egy 20 centi hiányzott, azt mindenhonnan belepótolták a lábamban, rendkívül ügyes orvosok,
és amikor megháláltam a kórháznak, adtunk egy nagy koncertet a Zenakadémián Pesten, Kocsis Zoli barátommal, meg a Berkes Kálmánnal, a budapesti vonosokkal, akkor bejártuk az egész országot, és a turné végén eljöttünk Kalocsára, 91. november 6-án. Volt itt egy koncert, amit jótékony célra ajánlottunk föl, akkor még a Máltai Szeretett Szolgálatnak, és akkor annyian mondták, hogy Gyuri, hát ez olyan jó, hogy miért nem jössz máskor is, hogy akkor legyen ebből valami, mert itt nagyon sok esemény ilyen színvonalú nem nagyon volt, és akkor következő évben azt mondtam, jó, hát akkor ebből legyen valami, és akkor elhívtam az Operázenekarát, én ott dolgoztam, ott játszottam 26 évig, és eljöttünk, akkor elhívtam a Bukán Gyurit, már ő sincsen, akkor a Helyei Lacit, Bubik Pistát, ez sajnos már egyik sincsen, Elkazovszkit, ő sincsen, festőművész, és akkor még Mankóval otthon, itt a Hunyadi 59-ben császkálok éjszaka, és akkor hogyan kéne ezt elnevezni, meg azt kitaláltam, hogy persze kiket támogassunk, beteg gyerekeket támogassunk, hát az a legegyszerűbb, vagy legfontosabb, vagy legnyilvánvalóbb, vagy legkézenfekvőbb. És én mindig is szerettem a mesekönyveket, és a szüleimnét a Hunyadi 59-ben a 170 éves házban, ahol az apám is született, szóval ez egy tradíció, vagy családi történet az egész, ott tele volt mesekönyvekkel, és akkor néztem, hogy Bica Bóca alapítvány, vagy nem tudom, Sántika, vagy nem, szóval mindenféle, és megláttam. Pedig a Sántika passzolt volna még. Akkor még nagyon passzolt hozzám, most is egyébként néha még igen, 40 év után, és akkor megakadt a szemem a Kék madár mesén, ez Máterlinknek a meséje, Tiltildről és Miltilről, a két testvérről, akik keresik a boldogság kék madarát keresik. Igen, az Elizabeth Taylor játszottak el ezt a filmet, ez egy híres film volt annak idején, de mondom, ti nem éltetek akkor. És akkor de most már megtudjuk. Most már tudjátok. Szóval ez a kék madár, ez arról szól, hogy ez a boldogság kék madara, amit nem lehet kalitkába zárni, mert akkor elszürkül. Tehát ez szabadon kell, hogy röpködjön az embereknek a boldogságára. És azt mondtuk, hogy legyen kék madár. És ezért lett ez az alapítvány kék madár. Tulajdonképpen boldogság kék madara. Így lett ez. Egy véletlen mesekönyv. Igen, hogyha más könyvön akad meg a csendes donon akad meg a szemem, hogy a háború és békén talán ezt most már megszoktuk, hogy nem? Mert hogy ilyenkor... Hát a háború békétől tényleg. De nem csak Kékmadár Fesztiválról szól, hanem hogy Kalocsa át kulturális fővárosát teszitek erre a 3 napra. Én azt gondolom. Igyekeztünk. De így indult, egy koncerttel indult, és akkor azt gondoltam, hogy hát akkor egyrészt a balesetem az rendkívül ismert volt abban az időben. Tele volt a média, újságok, rádiók, televíziók, minden nyavaja. Rengeteg cikk jelent meg erről. Kicsit túl sok is rólam, ez a véres hús, ez mindig olyan vonzó dolog volt valahogy, arról hamarabb írtak, mint a virágzó kökölcsinről. És akkor így tele volt, és akkor igazából gondoltam, hogy kihasználom a kapcsolataimat. Egyrészt az, hogy a balesetem ismert volt, másrészt megint a művészvilágban nem csak a komoly zenében, hanem a jazzben, a könnyű zenében, a színházban, én nagyon sokat balett, operában, mindenhol nagyon sokat dolgoztam, játszottam. Fiatalom korom ellenére nagyon hamar bekerültem nagyon komoly körökbe, és akkor elhívtam a Vukán Gyurit, akit nem kell bemutatnom jazzben, elhívtam az Elkazovszkit, képzőművészt, a Helyei Lacit, ugye Mátyás király magyar hangját, meg Depardieu magyar hangját. Szóval ezeket, és akkor lett ebből, akkor legyen egy fesztivál, ahol lehetőleg minél több művészeti ág, minél jelesebb képviselői jönnek el, és akkor azt mondtam, hogy gyerekek, nincsen pénzem a honoráriumokra, de természetesen vacsorát kaptok meg. Nem tudom. Az már valami. Meg az úti költséget kifizetem. Jó, hát ezt nagyjából fél órába összefoglalni nem fog beleférni, viszont én arra egyébként nagyon 35. alkalommal kerül idén megrendezésre ugye a Kék Madár Fesztivál Kalocsán. Hogy azért szerintem nem volt ez zökkenőmentes, hogyha azt mondom, akkor voltak ebben olyan könnyek, ami nem éppen az örömkönnyek egyike. Mik voltak azok a legnehezebb és legnehezebben megélhető pillanatok, és a legnagyobb örömteli pillanatok ebből a 35 évből, amit ki tudnám mondjuk 2 emelni, mert tudom, hogy sok van. Hát ez elég rossz kérdés volt, mert nem fogok tudni kiemelni. Igazából én megmondom őszintén, hát mindig egy fesztivál, amikor ennyi embert idehozol a világ, tehát az ország minden tájáról,
Debrecentől Győrig, Soprontól Zalaegerszegig, Pesttől Pécsig, Szegedtől Miskolcig, akkor természetesen van vele meló, meg gond, hogy kit hozol ide, mindenki ráért. Igazából 35 év alatt senki nem mondta le, akit fölkértem, se előtte 2 héttel, se aznap nem mondta le, ami a művészvilágban azért az nem akármi. Kuriózum. Tehát ugye mindenki lehet beteg, mindenki eltörheti a lábát, mindenki kitalálhatja, hogy hát Gyuri mégsem ilyen se volt, és énekes pedig itt mondjuk, ha mondok jó pillanatokat, 14-szer volt operaadás a sportcsarnokban, 14-szer. A Bánkbántól a Hunyadig, teljes színpaddal, kortinákkal, függönyökkel, fölépített zenekari járokkal, minden nyavajával, 1 hétig építette 10 színpadi munkás, és utána teljes operáz lejött kórussal, szólistákkal, zenekarral. Még a Hári Jánosban még Szamár meg Ló is volt a sportcsarnokban, mondjam, az szereplője a Hári Jánosnak, talán, sőt a Varázsfúvalában fönt hídon mentek a gyerekek, ugye az úgy van a Varázsfúvalában, hogy jönnek az ifjak, amikor ott a Sarastro énekel. Szóval, hogy énekes sem mondta le soha, bár énekesnél tudod, az teljesen normális, előtte eszik egy fagyit előző nap, és nem mondta le soha senki. Persze, mert értelek. És itt van a jó idő a fagyira, de ezek szerint olyan volt, aki azért, hogy ugye eső helyszínt tegyük hozzá, ahol tömeg elfér Kalocsán, az nem nagyon van. Tehát volt, hogy kim volt a Szabadtérin, vagy kim volt a Katolikusnak az udvarán, vagy a Műfáznak az udvarán, volt például a Zorán koncert ott lett volna, és Zohóga eső volt, meg Bukán koncert ott lett volna, és rohantunk most nem tudom, milyen neve, a régi úttörőháznak, ami a Kígyóson van. A Kígyós, az a Petőfi Sándor utca, az a Kígyós, és akkor oda rohantunk, és akkor azt takarítani kellett, és nem fért be a közönségnek a negyedese fért be az Zorán koncertre ezelőtt 30 évvel. Tehát az ilyen kalandok, és a Tócsákon keresztül mentünk, és vittük a székeket, meg sorolhatnám. Hát kaland mindig volt, de az, hogy valami, tehát nem volt nekem. Szomorú meghatott könycseppem az volt természetesen, amikor... És remélem lesz is. A nagy templomban, amikor a nagymamám, aki visszatérve a legelső gondolataimra, tehát az első 10 évben nagyjából a családom látta el tehát a legelső koncerten 20-an voltunk, ott a nagymamám főzött a 20 emberre. Következő koncerten mondtam neki, mami, a következő évben, mami, hát a zenekart meg tudnád vendégelni? Persze, azt mondja, hányan jönnek? Mondom, 70-en. Azt mondja, mit főzzek? Nem azt mondta, hogy hülye vagy, fiam, hogy 70 ember ide. Mit főzzek? Vagy a Hunyadi utcai ház az hatalmas, és akkor ott sokan elférnek. Tehát 10 évig ez így ment. És akkor mami meghalt, tehát ő volt a legendája. Az első hozzá tevője a Kékmadárnak, aztán jött az apukám, meg az anyukám, és akkor, amikor a mami meghalt, akkor csináltam egy emlékkoncertet a templomba, a nagy templomba. Csupa olyat hívtam el, aki az ő kedvence volt, a Erkel Ferenc Kamarazenekar, a Kovács Imre Fóramész, a Vukán, a Tomkins kórus, a Kincses Veronika, és a koncert előtt 10 perccel hatalmas villám csapott a városi áramszolgáltatóba. Hatalmas. Teljes. Ez egy jel. Totál sötét a templomba, még ilyen szürkület este 7-kor, még akkor az üvegablakokon, amik persze festett üvegablakok, azért beszűrült valami fény. Hát mit csináljunk? Térkát, mit csináljunk? És akkor, hát mondom, azért kezdjük el, de bennül a közönséget, valamit kezdjük el. Menjen ki, aki kotta nélkül tud játszani valamit. És akkor kérdeztem a Sekresésnél, hogy Erzsikét, hogy Erzsike, nincs egy gyertyája? Azt mondja, de van, adok egyet. Mondom, akkor menjél ki te játszani, másik, mert menjen ki, tartson egy gyertyát neked. És ez így kezdődött, akkor egyre több gyertya lett, egyre többen tudtak kimenni a színpadra. A végén, az utolsó darabnál egy zenekar játszott, egy 20 fős zenekar, ahol a kórus, akik gyönyörű szép reneszánsz ruhában voltak, a Tomkins kórus, térdelve tartották a gyertyákat, és így játszottak. Ez egy megható pillanat. Még a Jóisten is úgy, most mindjárt fogok sírni, a Jóisten is úgy rendezte a nagymamámnak, hogy ez egy olyan koncert legyen, ami ilyen módon emlékezik meg róla. Szóval ilyen pillanatok voltak, örömteli, meg amikor a Szakcsi, hát az is, a Szakcsi is többször voltak. Bár 2 mondtam, hogy 2 említettem. Értelek. Jönnek, törnek elő az emlékek. 35 évről én hónap után reggel tudok neked mesélni. Tudom. Annyi műsoridőm nem biztos, hogy van. Edu? Igen. Nekem van egy kedvenc Kékmadár fesztiválom, amúgy a 2016-os. Akkor mi történt? Neked van?
Majd kedden? Elmesélem. Mondjad. A Karinti Színház volt itt a nadrággal, és nekem személyes kötődésem is volt. Ott volt szerencsém dolgozni. Azt És hittem a ugye nadrághoz volt személyes kötődésed. ahhoz is van, mert Igen? hogy a Kalocsai Itália Társulat is megcsinálta, és abban is úgymond nyakig benne voltam háttérmunkásként. De az, hogy a Karinti Színházban dolgoztam, és utána ők itt voltak, és azok az emberek, akikkel tényleg napi szinten találkoztam, Azok és itt egyszerűen az itt én voltak. városomban, Na. és akkor találkozhattam is velük, és bár az előadást nem néztem meg, nagyon jó élmény maradt így. Meg hát én azt gondolom, hogy ha nem is látogatjuk az eseményeket, mégis a részesei vagyunk. Tehát a Kékmadár Fesztivál idején az, ami a sétáló utcában van, az azért nem egy elkerülhető dolog, és nem is kell, hanem az a hangulat mindenkit magával ragad. Szóval neked melyik a kedvenced? Nincsen kedvenc Az fesztivál. elmúlt 30 Hát 30, most melyik gyerekemet mondjam, hogy melyik Mindegyik a gyereked? Hát én találom ki a műsort, meg én hozom a művészeket, és persze egy elképesztő stáb segít nekem ennek a szervezésében, de nekem, tehát olyan volt persze, amit te kérdeztél, hogy akkor most, hát ezt lehetett volna jobban, nem a műsort, annak a szervezését, vagy fölvezetését, vagy közönséget, de közönséggel sose volt bajom igazából, mert mindig nagyon sokan voltak, egyre többen jöttek, később bevezettem a rockzenét is, mert az első 10 évben nem nagyon volt, tehát mindenféle volt, de mondjuk, szóval, ha akarsz kérdezni még megható pillanatot, hogy ugye 35 évet támogató gyerekeket, akik akkor 10 évesek voltak, azok most 45 évesek. Azt a... 35 És év? belegondolsz, igen. Tehát ugye én az első 10 évben a kórház gyerekosztályát támogattam. A Kalocsai Kórház gyerekosztályát. Aztán rájöttem arra, hogy egy kórháznak a költségvetését nem tudom se ellenőrizni, se látni azt a pénzt, amit odaadunk, az mire költődik el. Vettem oda oxigén masinát, meg szóval mindenféle masinát De vettem. kell valaki, aki ezt az egészet így felöleli, és ő célzottan fogja eljutatni egyébként azt a pénzt, amit te most ezzel a fesztivállal, vagy 35 éve a fesztivállal megkeresel, vagy amit összeadnak az emberek, inkább talán így találok. Igen, de 10 év után rájöttem, hogy ez nem fog menni, és akkor azt találtam ki, hogy nem a kórházat támogatjuk, hanem családokat. És akkor ki van írva minden tavasszal egy pályázat, hogy akkor a Kékmadár támogatja a 14 év alatti Kalocsa és környékbeli tartósan és súlyosan beteg gyermekeket. Beadják a pályázatokat hozzánk, egy orvosi bizottság azt értékeli, és ennek alapján osztjuk szét. Tehát magyarul, tehát 25 éve családok kapják meg a pénzt, effektíve családok, és olyannal már találkoztam, ugye tegyük hozzá, ezek tartósan és súlyosan, tehát nem náthásak. Persze. Hanem komoly bajok vannak. Nem mindenkit sikerül teljesen, vagy nem mindenkit lehet. És voltak nehéz esetek is, de volt már olyan, hogy az utcán találkoztam valakivel, adott hozzám, hogy művész úr, azt mondja, én annak idején 20 éve kaptam támogatást, többször is a Kékmadártól. És azt sikerült fölépülni, most már dolgozok. Ez az igazi sikerélmény, találkoztam ugye? anyukával, aki azt mondta, hogy művész úr, meggyógyult a gyerek, vagy jobban lett a gyerek. Nem tudom, hogy minek köszönhető az, ahogy elkezdted ugye a baleseteddel a mai podcast beszélgetést itt a Natúrszeletben, de talán az egyik, csak azért, hogy az aktualitásokról is, tehát a 35. Kékmadáról is beszélgessünk, lesz egy olyan fellépője, ikonikus alapja. Én úgy hívom egyébként, hogy a féllábú Isten, tehát Deák Bill Gyula is megérkezik majd az idei fesztiválra, mert ugye említetted, hogy a rockzenét jelen esetben inkább talán a bluesról, vagy a kőbenyai bluesról beszélünk, de azért ikonikus alakjai egyre több jelenik meg itt Kalocsán, és ez az egész történet úgy, hogy olyan zenével, vagy olyan kultúrával is egy népszerűséget jelent a mai fiatalságnak, vagy a kalocsaiaknak, akiket nehezen lehet egyébként egy ilyen előadásra, vagy rendezvényre becsologatni az utcáról. Akár egy szimfonikus zenekar, akár egy irodalmi előadás. Jó, hát a Deák Bill Gyula az nyilván hozza magával a sikert. De te ezt hogy éled meg? Hogyan lehet ezt szinkronba, egyensúlyba helyezni? Hát igazából, mint én komoly zenével foglalkozom, ugye 40 vagy 50 éve, 50, Jézus, hogy ugye úgy kezdtem a fesztiválnak idején, hogy komoly zene, jazz, képzőművészet, színház,
vásár, ami van, természetesen, gyerekműsor. És akkor valahogy nem gondoltam a könnyű zenére, őszinte vagyok, és talán 10 évig nem is volt. De kihagyhatatlan. De aztán rájöttem arra, hogy tulajdonképpen végülis nekem a Presser picitől kezdve, a Brodin, a Charlin, a Zoránon, a Konzsuzsán keresztül, a Kis Tibin keresztül, ezek nekem jó haverok vagy barátok. Tehát akkor elkezdtem hívni őket. Talán a Zoránnal vagy a Picivel, mert nem tudom melyikkel kezdtük, és akkor jöttek a többiek is, és igazából aztán ezt a generációt talán többször is volt, amikor Covid-ban is voltak ők, amikor a Covidos online adásunk volt, és akkor tulajdonképpen, amit Ez nehéz lehetett. de a Covid-ban megkértem mindenkit, hogy küldje egy 3-4 perces bevágást otthonról. Uh-huh. A Pressertől, a Brodig, a Déstől, a Szakcsi, sorolhatnám. És mindenki elküldte. És azt leadtuk egy ilyen adás keretében, még a Tóth Danival, az én otthonomról, Budaörsről. És akkor rájöttem arra, hogy a Kékmadárnak a közönsége tulajdonképpen, legyünk őszinték, igazából a közép és idősebb korosztály. Így van. Főleg a komoly zenei koncertek. Tehát mindenképpen szeretném azt, hogy a legkisebb generációt, aki most fölnőtt egy generációt, 35 év alatt fölnőtt egy generáció, aki akkor annak idején a Grilluson volt, az most már ugye már gyereket szült, érted? Igen. Most azért megint a Grillus Fili a vasárnapi előadása. És akkor elkezdtem keresni azokat a zenekarokat, akik a mai megkérdeztem a mai fiatalokat, a gimnazistákat, meg a többieket, hogy a fiaimat, nekem 4 van, 2 lány, 2 fiú, 4 gyerekem van, 2 lány, 2 fiú, hogy vajon milyen bandákat tartanak jónak, de hozzá kell tenni, hogy ők még mindig, akkor is a bikini jött, mert a bikinit még nekem a Loisy és jó barátom, hogy még mindig azok jöttek, akiket ezek a mai fiatalok is még talán visszanyúlnak a régiekhez. Bár mondjuk tavaly jött a Honeybees, meg a Punani Massive, mindegy, meg itt voltak. Nem az én világom, de itt voltak. És de meghallgattam? Meghallgattam. Sőt, szerintem itt most, bocsáss meg, hogy nem akarlak kizönkenteni, hogy meghallgattad egyébként azt a generációt, akiknek valamire szüksége van, és szerintem de meghallottad azt a szót, vagy megláttad azt a kérést a fiatalok részéről, hogy ez pedig jó lenne, hogyha benne lenne, mert egyébként a beteg gyermekek javára megy Igen. ugye a bevétel. Hozzá kell tennem, hogy se a Punani Massive-on, se a Honeybees-en nem láttam azt a nagyon fiatal generációt. Tehát igazából ott is az idősebbeket láttam. Hát most idén ugye, hogy az Ivan and the Parazzo, vagy Ivan and the Parazzo-nak ejtik őket. Jaj, de jó. Esik? Jaj, de jó, mondom. Jaj, de jó. Mert a Vitális Iván is jó barátom egyébként, vagy jó haverom, hogy az aztán a fiatalabb generáció, azt nem tudom. Igazából a Bill az egész utolsó pillanatban jött, most csapkodok itt a gondolatokkal, mert én mindig hajlamos vagyok elkerülni mindenfelé. Segítünk visszaterelni. És akkor most tereljen vissza. Az a Bill az alapjáraton nem jött volna, más jött volna, de az meg utolsó pillanatban, nem utolsó pillanatban 3 vagy 4 hete lemondta. Gondolkoztunk, hogy ki legyen, és akkor valaki mondta nekem, szerintem a Tündi, Madora Tündi, nagy segítő mondta, hogy legyen a Bill, hívjuk meg a Deák Billt. Az jó, mert az blues rock, majd egy motoros parkolót majd elkerítünk valahol. Hogy akkor... Hát muszáj lesz. Ez a minimum. Hogy jöjjenek, és fölívom a Billt, és akkor szelvasz, ráérsz, persze, ráérek. Mondom, nem lejössz playback-kel, és nem. Gyurikám, teljes bandával jövök. Az igen. Azt mondja nekem a Bill. De figyelj, Gyuri, neked megvan még a lábad? Ezért kérdeztem. Mondom neki, emészd a fenébe. Mondom, nekem megvan, neked nincsen, a paraolimpián kapsz egy körre előnyt. De nagyon rendes volt, természetesen jön, úgyhogy például abban a szempontból, tehát most elmondom, mert az, hogy a 2 fantasztikus komoly zene lesz, az nagyon jó, az nem kérdés. Az, hogy remek színház lesz, tényleg elsőrangú színház lesz. A Penelope, a Maladipe színháztól, az szenzációs. Az, hogy itt lesz a Spiro, aki 80 éves, az író, a Szakonyi Karcsi, aki 95 éves, az író, az is fantasztikus. Itt lesz a Vujicic, aki már 30 éve volt itt először, a délszláv népzenével. A Grillus nem csak a ti generációtok gyerekkorának, hanem a mostani gyereknek, és egy ikonikus alakja, szintén nagyon jó barátom a Vili, de hogy a 3
úgynevezett könnyebb, nem persze a jazz az aztán totálisan nem könnyű zene, de a jazzből lejön a BO, a Budapest Jazz Orchestra, egy totális nagy jazz big band, 15 emberrel a színpadon, és a Todd Verával, akinek a hangja az szintén világszínvonal. Jön az Ivan and the Parazol, meg a Deák Bill, azért ez elég jónak tűnik. Lefedi a palettát, nem? Tehát, hogy akkor van jazz rock-szerű, vagy jazz big band, van egy igazi rockzene, egy Rolling Stones utánérzés szerintem az Ivan and the Parazol, és egy blues rock, de a Hobo is volt már többször, ugye annak idején, de a Bill még nem volt. Most ide fog sántikálni, és szerintem arra jó lesz. És úgy gondolod, hogy a következőkben is sikerül majd megfogni a fiatalokat? Van erre valami? Mert ugye most pont érdekelt vagyok, mert láttam az általános iskolai pályázatot, hogy ugye nem csak rajzpályázatot hirdettetek, hanem most már videópályázat is volt. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy próbáltok nyitni, és kell is a fiatalok felé, mert ők a jövők. Nézd, az tény, hogy most már lassan a komoly zenei, bocsánat, nem skáláztam be, szóval, hogy a komoly zenei koncerteken is egyre több fiatalt látok, és például, ha csak mondok egy példát, az önkénteseink, most már évek óta vannak önkénteseink, az például csupa gimnazista. Miután a gimnáziumban jön, és akkor a székeket pakol, kitűzőket árul, minden vizet visz, mindenféle lóti-futit elvégeznek. Ők ott vannak az egész fesztiválon egész időben. Ott vannak, a haverjaik is ott vannak. Tehát nekem most már stábomban az én korosztályom, meg az én fölöttem lévő korosztály az már visszafogottabban vesz részt, tisztelt a kivételnek, de például újak is vannak már a stábban, akik a Madura Tünde például a lányom lehetne, hogyha tehát a fiatalokat de is. Hiszem talán a kuratóriumban is benne van, ugye? Akik így van. Tehát ugye ez mindig az szokott lenni egy fesztiválnak a vége, vagy a nehézsége, hogyha a korosztály belefárad. Számos ilyen fesztivált tudnék mondani, ahol 15-20 év után az eredeti ötlet gazda, vagy az ökör, aki ezt végigvitte a hátán, az már nem bírja tovább. Nekem szerencsém volt, mert korán gázoltak el. 27 éves voltam akkor, tehát én nagyon korán. Általában egy fesztivált akkor kezd el valaki csinálni, mikor benne van már a művészeti életben, tehát már rengeteg tapasztalata van, rengeteg ötlete van, kapcsolata, és akkor 40-45-50 évesen elkezd csinálni egy fesztivált. Mire eljut a 20. fesztiválra, addig 70 éves. Most én a 34. fesztivál a szám szerint, mert az első fesztivált még nem neveztem ennek, és most vagyok 66 éves, tehát még van 2 évem, 20 évem, 30 évem. A 40. olyan kerek lesz. És akkor mire gondolsz? Mit szeretnél akkor? Lehet ilyet? Lehet kérni. Jó. Jó, gondold végig. Egy elsőre mi lenne? Színház, nekem az a szerelem. De mit szeretnél? Örkény. Hát Örkény volt már többször Palival. Hát, de hát jöhet még, nem? De most már Pali nincsen már az Örkényben. Tényleg. Nincsen. Úgy tudom, ezt most kell megtudnom. Igen. De attól még szeretem a társulatot. De az Örkényt, és ráadásul az Örkénynek a zenei vezetője, az nagyon sokáig egy kalocsai gyerek volt, a Kákonyi Árpi. Kalocsai. Az Kalocsai, hát anyukám növendéke volt. Mondjuk ki nem volt Magyarországon anyukám növendéke, de... Ja. Én. Jó, én a 40. egy AC/DC koncert szeretnék majd kérni. Én könnyebbet kértem. Egyébként szabad ne felejtsd, mert időnk lejárt, mert már jön a következő delikvens. Szóval annak idején azt gondoltam, hogy a 10. fesztiválra az Elton John-t elhívom. Végül is nem hívtam, de... De jött volna. Hát szerintem lehet, hogy eljött volna, nem tudom. Tudom, hogy most jelen pillanatánál szerint neked most az idei fesztiválra kell koncentrálnod, de talán nem tévedek abban, hogy a következő már a fejedben van, és azért egy ilyen fesztiválnál előre kell gondolkozni. Nem fogom megtenni azt a gesztus, hogy fölteszem a kérdést, hogy jövőre. De nyugodtan fölted, úgyse válaszolom. Ez még titok, így van. Úgyhogy legyen ez a megfelelő végszó a mai podcastre. Én nagyon sok sikert és nagyon sok támogatói hozzájárulást kívánok az idei 35. Kékmadár Fesztivál. 34. Bocsánat, jó, hát attól függ, honnan. Igen, onnan számoljuk. Egyébként a Natur szeretnék is akkor, hogyha úgy számoljuk, mert nekünk is volt 0. Mi se tudtuk, hogy honnan kezdjük a sorszámozást. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttél hozzánk, Gyuri. Jó egészséget, a lábaidra vigyázz. Köszönöm szépen. Még egyszer ennyi kékmadarat.
egy kérdésem hadd legyen, vagy 2. Egy kérés. Ha nem tudom, mikor megy ez és hol megy adásba. Azt kérem mindenkitől, hogy már tele van Kalocsa a kitűző pontokkal, ahol ezeket az új kitűzőket, amiket 4-en nyertek, lehet kapni, és tessenek menni, mert ugye semmi egybevételes, egyik rendezvény sem egybevételes, hanem a kitűzőkkel támogatják a beteg gyerekeket. Nekünk ez nagyon fontos. Ez az egyik. A másik meg egy őszinte kérdés, ez miért natúrszelet? Csaba, ezt kérdezte Ez az már egyik, meg a másik, hogy valami? hol a natúrsz, meg gondoltam, akkor nem vacsorázok, Ja, itt olyan. natúrszelet, akkor Nem itt... főzős műsor vagyunk, de képzeld el, mi megcsináltuk magunknak A natúrszeletet. a túrszeletet. És nem kapnak a vendégek ebből? Nem. Hát nem. elég sokat kell. Jó, szóval jövőre eljövök szívesen megint beszélgetni, De egy akkor legyen natúrszelet. kaja. de akkor legyen natúrszelet. Ebben meg tudunk egyezni, én Köszönöm azt gondolom. Köszönjük mi is, hogy itt Mindenkinek szép voltál. napot. Mindenkinek. Sziasztok. Sziasztok. Köszönöm szépen.